több olyan dolog van, amelyet annélkül, hogy kormányon volnánk, annélkül meg lehet valósítani. Az egyik, amit már eleve egy héttel ezelőtt javasoltunk, az, hogy igenis készüljenek arra az önkormányzataink, hogy amennyiben nem leszünk kormányon, akkor az iskolákat, kisiskolákat csak úgy lehet megmenteni, hogy március végéig elkészítik és beadják, amennyiben nem leszünk kormányon, beadják azt a javaslatot vagy kérést, hogy a kisiskolát, amit nem tudunk megmenteni, azt egy nagyobb iskola, nevezzük központi iskola, kihelyezett osztályaként működtetjük továbbra is. Például ez egy konkrét elképzelés. De ezen kívül természetesen vannak számos lehetőségeink. Ez az, amit én említettem, hogy mindenkinek a saját szintjén kell felvállalnia a tennivalót. Tehát legyen az a petíciós bizottsága, legyen az a polgármester, legyen az a tanár, legyen az a szülő, aki ugye magyar iskolába fogja adni a gyerekét, és folytathatnám tovább, legyen az akár a politikus, akinek mindent meg kell azért tennie, hogy lehetőséget teremtsen, a többinek viszont a lehetőséggel kell érnie. A 369-es oktatásügyről szóló törvény lehetővé teszi azt, hogy minden év március végéig lehet kérni egy adott iskola, ami már nem tartható fel, adott iskolának a kihelyezett osztályként való működtetését. Az azt jelenti, amiről erről beszéltem, hogy egy olyan iskola, központi iskola, egyszerűen ő fogja megkapni az állami támogatást, és azt továbbítja a volt kisiskolába, ebbe az osztályba, de ehhez tudni kell, hogy az önkormányzatnak a fenntartáshoz hozzá kell járulnia, de viszont ilyen esetben akkor nem érvényes az a minimális osztálylétszám. Az a törvény, ami miatt ma itt összejöttünk, azt a parlamentbe fogadták el. 5 hónap múlva parlamenti választások vannak, amennyiben visszakerülünk a parlamentbe, természetesen azon leszünk, hogy az első lépések között megszüntessük ezt a ránk nézve nagyon negatív és likvidáló jellegű, kisiskolákra nézve likvidáló jellegű törvényjavaslatot. 5 hónap nem egy nagy idő, és 5 hónap után változhat Szlovákia politikai összetétele, változhat a parlament, és ezt ki kell használni. Tehát ezt a célt elsősorban a választókkal kell elérnünk, ami a szakmai részét illeti a MKP tevékenységének, akkor tradicionálisan már a Pedagógus Szövetség a fő partner, de természetesen minden más civil szervezettel, aki ebben a kérdésben véleményt mond, azzal együttműködünk, beleértve a Szülők Szövetségét is. Sőt, ebben még a Rákóczi Szövetség is bekapcsolódott, úgyhogy a szakembereink azok folyamatosan egyeztettek ebben a helyzetben is, hogy mit lehet csinálni. De ez mind csak a rossznak valamilyen fajta minimalizálása. Magát a rosszt, a törvényt kell eltörölni, akkor leszünk igazán kint a vízből. Ez a nagygyűlés, ez egy folyamatnak a vége volt, amikor kimerültek a civil szervezeteknek a lehetőségei, hogy tárgyalóasztal mellett megbeszéljük azokat az ügyeket a törvényhozókkal, amelyek negatívan érintik a magyar iskolákat. Az, amit a Pedagógus Szövetség már hosszú ideje hangoztat, hogy az iskolák ügye, tehát a kisiskolákat érintő ügyek, illetve a magyar iskolákat negatívan érintő ügyek széles összefogással lehet csak eredményt elérni. Ez a
mai nap ez ékes bizonyítéka volt annak, hogy a civil szervezetek, illetve politikai pártok is felsorakoztak az ügy mellé, tehát mindenki képviselte szervezetét, és nagyon szép számban megjelentek az iskolákból pedagógusok, iskolavezetők, fenntartók, sőt az egyházak képviselői is. Ezekre az iskolákra, amelyek veszélyben vannak, úgy, ahogy hangoztattam is, hogy ez egységes recept nincs, tehát ott a kis régiókban kell megoldani azt, hogy hogyan lehet ezeket az iskolákat kellőképpen úgy rendezni, és úgy szervezni, hogy a legutolsó magyar gyerek is magyar iskolába járhasson. Tehát a feladat az a kis régióknál van, és az óra az ő felükön ketyeg, hogy a fenntartók, illetve az iskolavezetők, pedagógusok, az egyházak hogyan tudnak megegyezni az iskoláik jövőjéről. Hosszú ideje tervezzük azokat a kis régiós programokat, ahova meg szeretnénk hívni a fenntartók, a polgármestereket, illetve az iskolavezetőket, és meg szeretnénk velük beszélni, hogy egységes receptet ne várjanak felülről senkitől. Az, amit az előbb is hangsúlyoztam, hogy nekik kell, településeknek kell egymással kommunikálni, hisz tudjuk azt, hogy nagyon sok iskola olyan minimális létszámmal működik, hogy szinte fenntarthatatlan az önkormányzatoknak is, ezért itt valami észszerű megoldások kellenek, hogy szülessenek, de ezeket mind helybe kell, hogy megoldjanak. Terveink szerint októberben indítjuk ezeket a fórumokat.